Micsoda futómű és micsoda rugózás. Mindezt automata váltóval. Suzuki SX4 1.6 Twin Turbo. Hát nem tudom, automata váltóban mégis nem is láttam Suzuki-t. Úgyhogy ez egy kurens darab lehet. Ülésfűtéssel. És itt már érdemes megnézni, hogy ez a krómhatású történet, ez a kezelőszervek is. Tehát a klímaállításhoz kezdve minden ilyen krómhatású gombokkal van ellátva. Úgyhogy ez egy exkluzív kis automataváltós 1.6-os kis csoda. Tuti nője volt, mert tükör össze van. Itt van ez a kis exkluzív kuccos darab, itt minden automata, még a váltó is, tehát csak úgy mutatom. Suzuki SX4, 1.6-os motorral, 1 millió 6 ér. Hát ez a menetstabilizátor gomb itt van, úgyhogy ez egy exkluzív kis. Hát ugye mindig korrekten tájékoztatjuk a nézőket, azért itt egy-két bibi van, tehát itt lehet látni a visszapillantó azért már kicsit harci sebesüléseket szedett össze, illetve itt a hátsó sávvédőn itt látható egy-két pitty-putty, és mondjuk hát 4 gumi is kell rá, azt tuti. Tehát ez azért benne van. Menj oda, azt mutasd meg a gumit. Itt a csiga jól érzi magát, de ez mondjuk menet tulajdonságaiban annyira nem támogatja az autót, úgyhogy ezek már leharcolt kopott gumik rajta. És mennyi az ára? 1 millió 6. Ennyi ingyen van. Csak most, csak most. Ez is lehet hitelre, nem? Csak önök.